velocipéd triciklire. Nem segítek. Azt a mindent. Na nézzük. Figyelj a fiatalember. Először is. Jöjjön a másik oldalra. Egyik lábát ide rakja. Állj! Életbiztosításod van? Nincs neki életbiztosítása. Végrendeletet írtál már? Időben kell rá gondolni. Akkor menni fog. Hogy hívnak, barátok? Juhász Boton. Nos, meglátjuk, hogy Boton hogy fogja megmászni a velocipéd triciklit. De, Boton, figyelj, most már engedd el a kezemet. Boton, légy szíves. Na, ne szórakozzál, Boton. Na. Segítség, elkapott. Várjál, húzzak! Add Boton, szedd össze magadat, nem lesz így jó. Na figyelj, egyik lábadat ide, másik lábadat meg ide. Azaz, jó lesz. Aranyérmes szertornázom megmássza a velocipéd triciklit. Azaz, lábadat vess át, kardodra vigyázzal. Úgy. Egy nagy tapsot kérnék szépen. Na, ki vagy rúgva? Innentől őrt vissza. Na. Menjél! Kedves Boton, ezen túl. Na milyen ott a levegő? Jó? Frissen le, ezt mondom én is házon föl. Na figyelj! Várjál, megmutatom neked, hogy működik. Ott egy kicsi utat kérnék szépen. Tanuló vezetővel állunk szemben, úgyhogy ki tudja, mi fog történni, bízom a legjobbakban. Figyelj ide, Boton! El tudsz menni az árnyékig? Biztos vagy benne? Mondom, hogy hogyan. A mentális energiáidat összpontosít egyetlen pontba, hogy meghajtsd ezt a tengelyt. Menni fog? Mondom, a mentális energiáiddal. Összpontosítsd a hüvelykujjat fegyébe. Na jó, megmondom, akkor ezt nyom meg itt. Óvatosan! Óvatosan! Finoman lassan! Azaz! Nagyon jó! Boton, olyan vagy, mint egy Forma 1-es pilóta. Azaz! Jó! Most húzd be a fékeket! Fékező rakétákat! Azaz! Nagy tapsot Botonnak! Gratulálok, fiatalember! Le tudsz szállni, vagy esetleg hívjak? Nem, úgy látom az aranyérem erre is. Redesztinál, gyere, megfogom az is. Jól, Krisztán!